Jó napot kívánok az Aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok. A stúdióban itt van Lantos Csaba energiaügyi miniszter, a beszélgetést a rádióban most felvételről hallják. Miniszter úr, jó napot kívánok, köszönöm. Jó napot kívánok, köszönöm szépen. A miniszterelnök a hétvégi kongresszusi beszédében kiemelten foglalkozott a zöld energiával. Az lesz a zöld világgazdaság irány nyertese, aki képes minél több energiát tárolni, mert hogy gyártani, előállítani már elég sokan tudnak. Mi számít Magyarországon most, a mai napon zöld energiának? Hát nem csak nálunk, hanem erre az Európai Uniónak ugye van egy taxonomia rendelete, de eredetileg csak azokat az energia előállítási formákat vették volna be, amelyek teljesen karbonmentesek és nem nukleárisak. De ebben nagy viták után sikerült a mi álláspontunkat érvényesíteni, tehát az számít zöld energiának, ami karbonmentes és vagy nukleáris. Ez így együtt. Ez mit jelent? Ez jelenti olyan időjárás függő megújuló áramtermelőket, mint például egy szélkerék, vagy a napelem, ami ugye karbonmentesen tud áramot előállítani. Jelenti, ahogy mondtam, a nukleáris módon előállított áramot, vagy adott esetben a geotermikus, ugye ő egy nem időjárás függő megújuló, geotermikus módon is lehet előállítani ugye áramot. Ebbe Izland Európában az első, nálunk összességében jelen pillanatban egy kicsi erőmű van, ami ugye a földből kinyert gőzt hasznosítja, és úgy termelünk áramot, tehát ezek mind a zöld energia, zöld áram, úgy tetszik. Biomassa, meg ilyesmi, az nem tartozik ide? A biomassa, a biogáz, az is ide tartozik, de ugye külön kell választanunk azt, ami áramtermelésre fordítódik. Itt egy pillanatra kadáljak meg. Ugye Magyarországon a rendszerváltás óta is az történt, hogy az úgynevezett elsődleges energia felhasználásunk az hál' Istennek csökkent. Ez azért nagy eredmény, mert közben a gazdaságunk jelentősen nőtt ugye a rendszerváltás óta, tehát az egységnyi GDP előállításhoz szükséges energiafogyasztásunk az mérséklet, ez nagy eredmény. De bocsánat, nem azért csökkent, mert egy csomó gyárunk oda lett, amelyek ették az áramot? Részben ezért, részben meg korszerűbb gyárak lettek, ha úgy tetszik. Így van. Részben ez a szocialista nehézipar lebomlásának, de közben ma is folyamatosan ugye mást termelünk és másképpen termelünk, másképpen használjuk egyébként az energiát, korszerűbb berendezéseink lettek, gondoljon bele, egy csomó embernek már új gázkazánja van otthon, más nem mondja, vagy tehát egy régebbi gázkazán sokkal több gáz fogyasztott, ugyanannyi energia előállításához, mint egy új korszerű kondenzációs gázkazán, de tovább megyek, egy csomóan most éppen abban a folyamatban vannak, a gázkazánról átállnak a hőszivattyúra, az egy még korszerűbb és még karbonmentesebb. Tehát ez a folyamat végbe ment, és ez is a terv, hogy összességében az elkövetkezendő években is erre határozott számaink vannak, ugye, hogy 2030-ra hova óhajtjuk csökkenteni az összenergiafogyasztását az országnak, ez egy jelentős csökkenés lesz, de ezen belül van egy jelentős belső átrendeződés, amit elektrifikációnak hívunk, amikor általában a karbon kibocsátással járó, ugye ezek a fosszilis energiahordozókról állunk át egyre inkább a elektromosság irányába, és az elektromosságon belül egyre inkább zöld áramot fogunk termelni. Magyarországon ma már elenyésző az olaj elégetéséből származó áramtermelés. Van még egy lignitet felhasználó, tehát egy szén erőművünk. A Mátrai erőmű. Erre az a tervünk, hogy ezt ki fogjuk vezetni. Ugye pont azért építünk egy új nagy gázturbinás erőművet ott a Mátrai erőmű területén egyébként, hogy ott az fennmarad áramtermelő egységként, de amikortól az majd üzembe áll, az új nagy hatékonyságú, sokkal kevesebb széndioxid kibocsátással járó úgynevezett CCGT, ugye ez a nagy gázturbinás erőmű, akkor ki tudjuk vezetni. És azzal Magyarország tovább megy azon az úton, hogy mi igenis komolyan vesszük azt, hogy egyre kevesebb széndioxidot, egyre kevesebb üvegházhatású gáz kibocsátásával járjon az az áramtermelés, ami viszont egyre nagyobb lesz, hiszen a gazdaságnak, a háztartásoknak is, meg az iparnak is ugye szüksége van az áram. Tehát miközben az összenergia
fogyasztásunk csökken, ezen belül nagyon jelentősen fog nőni az áramfelhasználás. És itt a kulcskérdés az, hogy miből állítjuk elő ezt az áramot. Például a mátrai erőműnél mennyire kell figyelembe venni a zöld meg dekarbonizációs szempontok mellett az ott élő embereknek az érdekét? Például az, hogy hova járnak dolgozni. Ez egy alapvető kérdés számunkra, nem véletlen. Tehát az Európai Unió kitalált és sikeresen bevezetett egy szén-dioxid kvóta nevű terméket. Ezt azoknak kell fizetni, akik jelentős mennyiségű szén-dioxidot kibocsájtanak. A mátrai erőmű, úgyhogy ez nem egy fiatal erőmű, ez több mint 60 éves erőmű. Műszaki berendezés, gondoljon bárki vele, az autója mondjuk 60 éves. Ugye? Tehát ez egy nem könnyen üzemben tartható, magas karbantartási költséggel jár. Sok ember viszont dolgozik ott, több mint 2000 ember magába az erőműbe, és rátelepült, ha úgy tetszik, egy családjaik. A családjaik, igen. Tehát ez egy nem kicsi létszám. Nekünk az egy elsődleges kérdés, hogy úgy vezessük ki ezt a szénerőművet, hogy ugyanakkor az embereknek, meg a vállalkozásoknak, amik ott a környéken egy egész ökoszisztémát alkotnak, hogy ő nekik továbbra is munkájuk legyen. Éppen ezért lesz, ahogy mondtam, egy új gázturbinás erőmű, de már ma is van ott 2 kisebb gázturbina, van már egy kisebb napelempark, de még további napelemparkot, és nem utolsó sorban akarnánk ott egy hulladékégető művet is építeni, és további vállalkozásokat ösztönözni. Ott van egy nagyon sikeres ipari park kezdeményezés, hogy munkát tudjunk biztosítani az embereknek. Jelen pillanatban dolgozunk egy olyan elképzelésen, hogy adott esetben egy úgynevezett szivattyús tározós erőművet csináljunk. Ugye a szivattyús tározós erőmű az, ami nagyon leegyszerűsítve 2 tavat képzeljünk el, van egy felső tó, meg egy alsó tó. És amikor olcsó áram van, akkor felpumpáljuk a vizet a felső tóba, amikor meg a áramára magas, ugye de kereslet van, akkor meg leengedjük, és a 2 tó között, ha úgy tetszik, cirkuláltatjuk így a vizet. Úgy önmagában egy majdnem teljesen zárt rendszert kell elképzelni. Az egyik lehetséges helyszín, most vizsgáljuk azt, hogy hol lehetne egy ilyet elhelyezni. Ez régi-régi terv volt, már 40-50 éve is megfogalmazottak ilyen tervek, de korábban nem volt igazából indok arra az energiarendszer oldaláról, hogy egy ilyen valóban, ez egy hosszú távú, hosszú megtérüléssel rendelkező beruházás. Iszonyú földmunka kell hozzá. Többek között. Teljesen karbonmentes ez is, hiszen ugye áramot, adott esetben zöld áramot használunk fel arra, hogy felpumpáljuk a vizet, és amikor meg kell az áram, akkor meg termeljünk, tehát ez mind a 2 üzemmódba tud menni. Mitől változott meg a helyzet? Attól, hogy nagyon sok időjárás függő, megújuló áramtermelő egységünk van már ma is. Én nagyon büszke vagyok arra, hogy Magyarország Európában 4. jelenleg, azzal, hogy idén 1500 megawattnyi új naperőmű épült ebbe az országba, állt működésbe. Összességében most ott tartunk, hogy 5500 megawattnyi napelem már fent van. Ebből 2200 megawatt az háztartási, tehát a tetőkön van fent, és 3300 megawattnyi az meg ipari méretű, hogy ezt megpróbáljam egy kontextusba rakni. Magyarországon az áramfogyasztás egy adott, ugye az áram egy nagyon különleges termék, ha ilyet szabad mondani közgazdászként. Az egy olyan termék, amit amennyit éppen fogyasztunk, annyit meg kell termelni, vagy fordítva is igaz, amennyit megtermelünk, azt valakinek el kell fogyasztani, leszámítva, ha lennének nagy energiatárolóink. Na most amikor, ezek általában nincsenek, Magyarországon az ipari méretű energiatároló akkumulátorok, az 20 megawatt, 20-25 megawatt jelen pillanatban. Most a fogyasztásunk egy adott pillanatban az 5500 megawatt és 6500 megawatt között szokott lenni, nagyjából 90%-ában az időnek. Ugye 2 szélső értékünk van, az egyik egy ilyen novemberi napon volt, ugye negyedórás ciklusokban mérjük a
áramtermelést és fogyasztást, tehát volt egy olyan negyedóránk, amikor 7400 megawatt volt, mint szélső érték a fogyasztás, és a másik oldalon meg egy húsvét hétfőn volt, amikor éppen ugye semmi sem ment nagyon, akkor 4000 megawatt körülbelül. Tehát ebbe a sávban mozog, de döntően 5500 és 6500 megawatt közötti egy adott pillanatban Magyarország fogyasztása. Most már ott tartunk, hogy 5500 megawattnyi naperőművünk tud termelni, ezt most értük el novemberben, tehát még folyamatosan települnek újak, ki van még adva rengeteg engedély, ami alapján új naperőművek települnek, tehát jövő tavaszra egészen biztosan igaz az, hogy lesznek olyan időszakok, amikor süt a nap, és még nincs túl meleg, meg nincs túl hideg sem, tehát nagyjából tavasszal. Nem kell klimatizálni se pró, se kontra. Amikor napelemekkel fogjuk 100%-ba biztosítani ennek az országnak a áramszükséget. Ez nagyon nagy dolog, ezt nagyon kevés ország mondhatja. Most is igaz az egyébként, hogy elég jelentős időszakban mi már teljesen karbonmentesen tudjuk az ország áramszükségletét biztosítani, hiszen úgy termel a Paks, ugye a paksi 4 blokk, az, amikor nincs éppen karbantartás, akkor nagyon megbízhatóan jól termel, teljesen karbonmentesen, meg a naperőművek, tehát vannak olyan időszakok, amikor hosszú órákon keresztül mi magunk karbonmentesen tudjuk ugye előállítani az áramot. De a probléma ott van, hogy eljön az este, és éjszaka is, akkor napelemek nem termelnek. Akkor is kell valahonnan vennünk áramot, ezért Magyarországon az általánosságban igaz, hogy mi még azért nettó importőrök vagyunk, éves átlagban összességben egy 25%-a. Ez egy nagy kitettség, nagy függőség, ezen szeretnénk változtatni. Ezért is telepítjük tovább a napelemeket. Most megváltoztattuk a Nemzeti Energiastratégia és Klímaterv, így hívják ezt a dokumentumot. Ezt megváltoztattuk és megemeltük a célszámot. Korábban az volt, hogy 6000 megawattig jussunk el 2030-ra, megújulókkal, és ezt most megemeltük duplájára 12 000 megawattra. Úgy látom, hogy ez teljesíthető lesz, megfelelő ösztönzők mellett. Ez azt jelenti, hogy ahogy tovább megyünk, ahogy mondtam, jövőre én már azt várom, hogy tavasszal meg tudunk termelni napelemmel az összes áramszükségletét az országnak. Azután pedig még többet fognak termelni olyankor, amikor süt a nap, olyannyira, hogy valahova tennünk kell majd az áramot. Már most is van olyan időszak, amikor mi áramot exportálunk. Ez tulajdonképpen nem volt soha a modernkori Magyarország története, hogy mi egy áramexportőr ország legyünk, de időről időre az áramot exportálnunk kell, mert nem tudjuk eltenni. No, ehelyett, mert ez is egyfajta kitettség, hogy éppen kell-e a szomszédainknak az áram. Ha ő is sok napelemmel rendelkezik, egy másik összefüggés oldalról hadd próbálom ezt megvilágítani. Mi is ebben az évben már nagyon sokszor megtapasztaljuk azt, hogy adott órában az áramára, a tőzsdén, ugye az áram egy tőzsdei termékként kereskedik, az áramára nulla, vagy ráadásul negatív, tehát mínuszos ára van. Pénzbe kerül a tárolás is. Igen, magyarán a termelő fizet azért valakinek, hogy valahova vigye el az ő áramát. Egy egészen abszurd helyzet. Ugye általában azért a piacon ilyen jelenséggel nem találkozunk egy-egy terméknek, nem csak, hogy változik az ára hevesen adott esetben, tehát magas a volatilitás, tehát nagyon kileng, de ráadásul lemehet negatívba. Ez egy ritka jelenség. Bankvilágban volt negatív kamat. Igen, kétségtelen, de azért azt se tekintjük teljesen szokványosnak. Na most ezzel nézünk szembe, hogy ez egyre többször ismétlődik. Tavaly mondjuk 20 ilyen napunk volt, amikor volt negatív ára már, vagy nulla. Idén már 80 fölötti ilyen. Volt olyan óránk, amikor egy adott nap, amikor nulla vagy negatív volt. Most ezzel valamit kezdeni kell ezzel, hiszen ugye a megtermelt áram mennyisége attól függően, hogy süt-e a nap, vagy, és akkor itt jön az érdekesség. Németországban, a Balti-tengeren rengeteg nagy szélkereket telepítettek. Ezek hatalmasak, ezek a szélkerekek. Van olyan
nagyméretű szélkerék új, ami olyan nagy toronyban van, hogy maga az egy szélkerék már 15 megawatt energiát tud egy pillanatban, 15 megawatt, hogy ezt megint érzékeltessem, ami tiszalöki erőművünk, úgy ezt magunk elé tudjuk képzelni az épületet, duzzasztógátat, stb. Tehát maga a tiszalöki erőmű, amik a csúcs terhelést kapja, tehát a legnagyobb az áramtermelési képesség, akkor 13 megawattot tud. Tehát egy szélkerék, egy ilyen, ami a szárazföldön azok kisebbek azok a szélkerekek, de egy ilyen tengeri, de offshore wind turbine, az tud már 15 megawattot csinálni. Na most, amikor nagyon fúj a szél, és nagyon sok áramot termelnek ott fent a német balti tenger talapzaton, akkor az áram keresi a helyét. Az a helyzet, hogy a német ipar az inkább délen van. Bajorország, Baden-Württemberg. Le kéne vinni az áramot. De elmulasztották fejleszteni a hálózatot, hiszen régen is, meg hát ma is, ugye jelentős mértékben Németország szenes erőművekkel termeli meg az áramot. Korábban volt egy csomó atomerőmű, de azt ugye nem is akarom mondani, mert külpolitikai bonyodalmat nem szeretnék, de valamilyen állást lekapcsolták. Na most hiányzik az a nagy feszültségű hálózat nekik északról délre, hogy le tudna menni az áram oda délre, és ki tudnák váltani ezeket a jelenleg a szenes erőművek által megtermelt áramot a déli ipari térségben. Hanem az áram, az keresi a helyét. Nagyon sokat fejlődött Európa a összeköttetésekbe. Tehát a úgynevezett határmetszékek, azok sokat fejlődtek az elmúlt években. Nálunk is, de Európában is. Ezért az áram fogja, és meg fogja ő találni a helyét, úgyhogy elindul Lengyelországba, onnan jön Szlovákiába, és Szlovákiából meg hozzánk. Tehát nálunk, amikor elemeztük, hogy miért is van ennyiszer negatív áramár Magyarországon, nulla vagy negatív áram, már teljesen egyértelműen látszik, hogy amikor fúj nagyon a szél, nálunk meg is süt a nap, akkor bekövetkezik. Na most emiatt nekünk valamit kezdenünk kell az árammal, amikor többletet termelünk, és ráadásul olcsó. Tehát célszerű eltárolni. Jó, de milyen módszerrel? Van-e a tárolásnak valami svájci bicskája, mert az akkumulátor meg a gravitációs erőmű egyaránt tároló, de nem hasonlít egymásra? Így van, tehát egyfajta megoldás nincs, tehát ilyen egy megoldás mindenre alkalmas, ilyen nincs, de valóban ezért nézzük ezt a bizonyos szivattyús tárolós erőművet, de azért hosszú idő, ez egy 10 éves periódus. Rövid távon, amit tudunk áramtárolásban tenni, az, és erre tette fel Magyarország a zöld energia ipart, ha úgy tetszik, hogy áramtároló létesítményeket, ezek akkumulátorok, ha úgy tetszik. Nem véletlen, tehát az autóiparban ugye mi nagyon sikeresek vagyunk abban, hogy ide tudtuk hozni a nagy német prémium márkákat, meg a Suzuki. Sehol nincs még Európában ilyen, hogy mind a három nagy német prémium márka, meg még egy japán, meg még hát a Stellantis is ott van, ugye Szent-Gotthardon, és hát reméljük, hogy ezt még tudjuk folytatni. De az autóipar átáll, ugye a hagyományos robbanómotoros meghajtási módról elektromosra. Lehet, hogy hosszú távon majd más lesz, ezt nem tudjuk, de most azt tudjuk, hogy elektromos autóhoz viszont akkumulátor kell, ugye, mert az hajtja meg. Na, ezért ide hozzuk folyamatosan ugye a akkumulátorgyárakat. Azért tudja, na most, hogyha van Magyarországon komoly mennyiségű, ipari mennyiségű akkumulátorgyártás, akkor joggal hihetjük azt, hogy mi itt képesek leszünk arra, hogy jelentős mennyiségű zöld energia tárolási képességet építsünk ki az országba. Persze nem ugyanaz az akkumulátor kell az autóba, vagy egy konténerbe, a szárazföldi, de ettől még maga a cella benne azért alapvetően az ugyanaz. Különböző fajta energiatárolási, a kémiai energiatárolásban, ugye már mondta, az egyik a gravitációs, ugye a szivattyús tárolós energia, vagy erőmű, a másik az egy energiatároló egység, ahol kémiai módon tároljuk el, ugye ezt hívjuk általában akkumulátorok, de nem csak ilyenek vannak. Ma közönségesen, és az autóban jelenleg biztos, hogy ez a legjobb, ezek a lítium-ion akkumulátorok. Ez az autó, nagyon nagy az energiasűrűség, amit beleteszünk, így ez egy ilyen akkumulátorra,
viszonylag kicsi a helyigénye, de van néhány korlátja ennek is. Az egyik az, hogy körülbelül 2 óra alatt lemerül. Tehát, hogyha intenzíven, körülbelül fel is tudjuk tölteni, gyorsan fel tudjuk tölteni, gyorsan sajnos lemerül. Vannak ma már másfajta, tehát mint a nátriumszulfát, vagy vanádium redox akkumulátorok, amik ma már azt tudják, hogy nem 2 óra, hanem 6 óra a ciklus ideje, tehát 6 óra kell ahhoz, hogy lemerítsük. Többek között ilyesmikből óhajtunk majd olyan energiatároló parkokat létesíteni, ennek 2 helye van alapvetően, vagy ahol megtermeljük, tehát egy napelempark mellett ott legyen igenis egy energiatároló park, és amit megtermelünk, azt rögtön, amikor nem használjuk éppen fel, azt eltároljuk, és majd akkor felhasználja mondjuk egy iparvállalat, amikor egyébként nem termel, mert már este van. Jó hálózat kell hozzá, de hogy oda jusson el, ahol akarják használni. De a legjobb, és erre írunk ki most majd egy pályázatot, hogy a háztartásokat is innentől erre ösztönöztük. Január 1-től ki fogunk írni olyan pályázatot, összesen 75 milliárd forint értékben, amikor a háztartások napelemet plusz energiatároló egységet, korszerű, modern energiatároló egységet együttesen alkalmazva, mert az a legjobb, amit ő megtermel napközben, azt el is fogyasztja este, és ezzel lehető legkevésbé terheli akkor a hálózatot. Ugyanígy képzeljük ezt nagy léptékben. Egy másik pályázatot is ki fogunk írni, az 62 milliárd forint értékben, ami azt célozza, hogy vállalatok, tehát a gazdaság, ők ruházzanak be. Közlönyben ma meg is jelent. Így van, ők ruházzanak be ilyen energiatároló egységekbe. Ez alapvetően, ez még nem az iparnak szól, ha úgy tetszik, hanem ez arra szól, hogy ki tudjuk egyenlíteni. Ugye az nagyon lényeges, hogy mindig ez az 50 Hz-en tudjuk tartani azt a bizonyos színuszgörbét, mert akkor működik az elektromos áramrendszer jó stabilan, ez egy kulcskérdés, mert különben szétesne és tönkre mennének a berendezések. Tehát most arra fogunk ösztönözni vállalatokat, hogy fektessenek be ilyen akkumulátorokba, amik segítenek nekünk az egyensúlyt fenntartani a hálózatban. Ez nem kevés lesz, mert ez összesen 440 megawattnyi energiatároló, áramtároló képességet óhajtunk ezzel elérni. Ez a magyar fogyasztáshoz mértem már egy jelentős hozzájárulás lesz. És majd tervezünk, ez valószínűleg egy év múlva, újra ehhez pénz kell többek között, olyan támogatási rendszert is kidolgozni, amikor már kifejezetten vállalatnak adnánk azért pénzt, ugyanazt, mint a háztartásnak, hogy te termeld meg a saját zöld energiádat, és tárold is el egy tárolóegységbe. Tehát az önfogyasztás az, amilyen irányba szeretnénk elvinni, pont azért, hogy minél kevésbé terheljük meg a hálózatot. A vállalatoknál vannak profi energetikusok, akik kiszámolják, hogy ez nekik hogy éri meg, mit kell beletenni, de egy család, egy háztartás hogy számolja ki, hogy belevág egy ilyen pályázatba? Nincs 2 egyforma ház, nincs 2 egyforma napsütés, nincs 2 egyforma fogyasztás. Hát a napsütés azért még úgy nagyjából azért mégis homogénnek tekinthető egy adott mikrotérségben, de igen. Na, egy kicsit vissza kell mennünk. Ugye Magyarországon a legolcsóbb az áram meg a gázár az úgynevezett rezsivédett határig. Tehát egy átlagfogyasztó az nagyon olcsó. Európában sehol nem kap ilyen áramot vagy gázt. Ez ugye a 76%-a az áramfogyasztóknak, és 87% nagyon nagy része a gázfogyasztóknak is egy nagyon olcsó, támogatott áron tud hozzájutni. Ez Magyarországon azt jelenti, hogy egy háztartás évi 2530 kWh fogyasztásig, és mondom, ez több mint a 3/4 a mérőknek, eddig a fogyasztásig 36 forintot fizet bruttó, ebben már benne van minden áfa, minden. Ez nagyon olcsó. E fölött 70 forintba kerül egy háztartásnak az is még támogatott, mert valójában a mai piaci helyzetben, nyilván ez változik az áramár, de ugye azt lehet mondani, hogy 100-110 forint között lenne egy kilovattóra árama, hogyha a piacon, ha nem próbálnánk megvédeni a háztartásokat. De én azt gondolom, hogy egy civilizált államnak az a dolga, ez egy alapvető civilizációs érték és eszköz, hogy mindenkinek biztosítsuk azonos feltételekkel egy bizonyos szintig, ami
elég arra, hogy egy háztartás elműködjön. Aki ennél többet akar fogyasztani, az már magasabb árat fizet ezért. Most aki napelemet tesz föl, innentől, mert eddig volt egy másik rendszer, aminél azt elértük, hogy lassan 250 000 háztartás rendelkezik már ilyen háztartási napelemekkel a tetőkön. És ők egy úgynevezett éves szaldó elszámásban voltak, tehát amit ő betáplált a hálózatba, amikor sokat sütött a nap, és nem fogyasztott el aktuálisan, amit nem voltak otthon, nem volt elektromos autó, nem volt még programozva nem tudom, a mosógépe arra, ugye ez a jövő, ami ilyen irányban majd megyünk, amikor majd beprogramozzuk igenis azt, hogy akkor kapcsoljon be a mosógép. Nagy mosás, olcsó áram idején. Így van, pontosan. De most még nem tartunk itt valóban, tehát most ott tartunk, hogy eddig a szintig mindenki olcsón kapja. Na most ő mit tud tenni? Mérleg, ugye az éves szaldóban ez aki eddig feljött, sőt még úgy van, hogy aki ez év szeptember 8-án beadta az igénybejelentését, és azt elfogadták, az 2025. december 31-ig feltelepítheti. Tehát akinek már megvolt, az még van 2 éve, hogy feltelepítse a napelemeket. Utána 10 évig marad ebbe az előnyös éves szaldó elszámolásban. Aki ezek után jön, ugye közben volt egy ilyen időszak, amikor valóban csak úgynevezett visszaadott védelemmel ellátott napelemeket lehetett engedélyezni, pont azért, mert be kellett korlátozni a hálózatot, ahogy beszéltünk is róla, hogy ez ugye mindenütt hagyományosan a hálózat úgy volt megtervezve, hogy nagy erőművek előállítják az áramot, és aztán először nagy feszültség, középfeszültség, kis feszültség, és végül bejut a háztartásainkba. Ugye ezen a 400 volt, illetve a 230 volt, attól függ, hogy 2 vagy 3 fáz. De amikor elkezdődik, és mondom, most már ott tartunk, hogy lassan 250 000 háztartásnak van fent egy kicsi naperőművel, egy erőmű, akkor ő termel áramot, és ő befele termel. De ez a hálózat nem így lett megtervezve, ez egyirányú áramszállítás lett megtervezve, tehát ez egy teljesen új helyzetet idéz elő, és ezért újra kell tervezni, és nem csak tervezni, hanem egy csomó beruházás kell ahhoz, hogy a hálózatot alkalmassá tegyük erre, hogy fel. Úgyhogy eddig volt egy nagyon előnyös időszak, de ezt továbbiakban át kell alakítani annak érdekében, hogy képesek legyünk működtetni üzembiztosan a hálózatot. Most tehát mondjuk úgy, hogy január 1-től, aki új napelemet tesz föl, ő már egy úgynevezett bruttó elszámolási rendszerbe lesz, amikor ő termel fel áramot, 5 forintot fizetünk érte. Ez látszólag nagyon hátrányos ahhoz képest, hogy 36 forint, 5 forint, de jelen pillanatban 5 forint magának az elektronnak az ára, minden máshoz rárakódó rendszerhasználati díjak, illetve az áfa, tehát ugyanannyiért fogjuk megvenni az áramot tőle, mint amiért egyébként ő kapja magát az elektron, tehát ilyen értelemben ez egy teljesen fair rendszer. De, hogyha ő már egy olyan háztartás, aki többet fogyaszt, mint a 2530 kWh egy évben, ő neki már igazából, amit ön fogyaszt, önmaga termeli meg a napelemével, de el is fogyasztja, hogy tulajdonképpen ő neki a 70 forinttal érdemes számolni, hiszen a 70 forintos áramot nem fogyasztja el azzal, hogy ő megtermeli. Tehát érdekes a helyzet, mert valóban, amit ő a rendszerbe tesz be, az nekünk nem ér olyan sokat, hiszen terheli a mi rendszerünket, amit nem erre terveztek, de hogyha ő önmaga elfogyasztja, az tulajdonképpen 70 forinttal. Na most éppen ezért úgy írjuk ki ezt a pályázatot, hogy napelem plusz energia, zöld energia tároló egység, mert azt akarjuk elérni, azt szeretnénk elérni, abban legyen ösztönözve, hogy ő el is fogyassza, ugye amit napközben megtermel, azt amikor este hazaér, akkor kapcsolja be a lámpát, stb. Tehát este-éjszaka fogyasztja el saját maga az áramot, és ezzel ő jár a legjobban, mert akkor 70 forintos áramárat takarít ő meg tulajdonképpen. Na most úgy lesz kiírva a pályázat, hogy 3 különböző kategória, tehát nyilván, ahogy mondta, nincs 2 egyforma ház, stb., de azért valamilyen limiteket kell tartani. Tehát próbálunk egy kicsi, közepes és egy nagyobb léptéket, hogy az azért még megemészthető legyen, és
ezt azért úgy nagyjából ki tudja mindenki szállítani, tehát ez azért nem kell majd energetikus, én azt gondolom. Kétségtelen osztani és szorozni, meg kivonni kell, tehát néhány aritmetikai alapműveletet el kell végezni, hogy pontosan jön, de a lényeg ez igazából, hogy meg kell néznem, hogy mennyi az éves számlám, hány kilovattórát fogyasztok, ez mindig az éves elszámoló számlánál látszik, ugye meg közben általában a legtöbb fogyasztó, kivéve a diktálósokat, az ugye egy általány fizet, ha úgy tetszik, általány mennyiség után fizeti, azért vannak ezek az eltérő. Ezek, mert nem az összeg van általányban, hanem a mennyiség van, de a lényeg az, hogy az éves számlát, ha megnéz, éves elszámoló számlát megnézi valaki, minden ügyfélnek más és más, ugye? De minden évben kap egyszer, amikor a leolvasás megtörténik, azután, akkor látja, hogy mennyit fogyasztott. Amikor a kilovattórát beszorzom a 70 forinttal, megnézem, hogy hány év alatt termeli vissza a berendezés bekerülési árát, és ha az nekem tetszik, akkor és plusz beleteszem a pályázati támogatást, és ha az tetszik, akkor belevágok, nem tetszik, nem vágok bele. Így van. Ilyen egyszerű. Éppen ezért fogjuk megtámogatni, mert azt szeretnénk, hogy mindenkinek, aki ebbe belevág, ez egy reális, határidőn belül megtérülő befektetés legyen. Szélenergia rendszer szabályozásában milyen változás várható? Itt a lakott területek távolsága volt Magyarország méretéhez képest egy kicsit, mintha bő. Itt, hát igen, tehát jelenleg is fennáll a szabályozás 12 kilométeres védőtávolságot ír elő a lakott terület határától. Ez a magyar vonatkozásban azt jelenti, hogy szinte nincs olyan hely, ahova lehetett telepíteni szélkereket. Ebbe nagyon sokat vitatkoztunk az EU-val, de jelentem, hogy úgy tűnik, hogy meg tudtunk állapodni, úgyhogy az új védőtávolság 700 méter lesz, tehát ez egy jelentős feloldás, ha úgy tetszik. Ez nem jelenti azt azonban, hogy mindenhol lehet naperőművet telepíteni. Nem lehet továbbra sem naperőművet telepíteni Natura 2000-es területeken. Nem lehet nyilván lakott területen, tehát ez mindig a lakott területen kívül van. Nem lehet olyan területek, ami világörökség rész, vagy különösen fontos védendő terület. Tehát Magyarország területén egy-kettő hozzáteszem, Magyarország a földrajzi helyzetéből fakadóan, hiszen minket nagyjából körbevesz egy Kárpátok nevű egység, mi egy medencébe vagyunk, úgy alapvetően nálunk nincs annyi szél, mint amennyi szél másút van, ahogy mondtam, a balti tengeri talapzaton. Azok a szélkerekek mindig hatékonyabbak lesznek. És mindig egy irányból fúj, és mindig ugyanolyan erősek. Nálunk a lehetséges területek azok beleesnek a szeles területekbe? Tehát nagyjából igen, nagyjából. Tehát azt mondom, hogy az ország területének egy 11%-a az, ahol értelmesen lehet szélkeret. Itt szeretnénk, de itt sem szeretnénk azt őszintén szóval megengedni, hogy ilyen szélkerékerdők legyenek. Az semmiképpen nem. Tehát ez nyilván megítélés kérdése, de szerintünk az egy ipari tájjá változtatja, ezt nem szeretnénk. De az természetesen én azt gondolom, energia mix szempontjából az fontos, hogy ne csak olyankor legyen megújuló energiatermelésünk, amikor süt a nap, mert ugye van definitívan olyan időszak, amikor nem süt, mert este van, meg éjszaka, de olyankor is, amikor egyébként nappal van, nem mindig süt a nap, de van, hogy fúj a szél. Éjszaka is szokott fújni a szél, meg olyankor is, amikor mondjuk felhős egyébként az idő. Tehát jól kiegészíti egymást a napelem, meg a szélkerék, és ezért szükségünk is van valamennyire, de itt egy teljesen más léptékről beszélünk, tehát, hogy mondtam, most tartunk 5500 megawatt napelemnél, és felmegyünk majd 2030-ra 12 000 megawattra várhatóan, ez a tervünk. A szélenergiából jelen pillanatban van 330 megawattnyi szélkerekünk, ami működhet és működik az országban, és innen mondjuk fölmegyünk kb. 1000 megawattra. Nagyjából ezt lehet reálisnak tekinteni, de ez a megújuló szabályozás majd azért azt jelenti, hogy a helyi közösségeknek kell minden előtt beleegyezni, hogy ők akarnak. Ha a helyi közösség nem megy bele, mert azért ezeknek csak van zajhatása, csak van egy látványhatása, tehát a helyi közösség ellenére a helyi önkormányzat nem akarja, akkor alapértelmezésbe, az építésügyi törvénybe lesz benne, hogy külterületen 40 méter az építmény magasság. Ugye? De ettől lehet majd
eltérni, ha a helyi közösség akarja, és a megyei építési tervtanács, meg az országos is. Tehát, hogy lesz azért ebbe korlátozás, és azt semmiképpen mondom, nem akarjuk megengedni, hogy ilyen szélkerék erdők álljanak föl, de mondjuk én a speciál nem látok benne semmi kivetnivalót, hogy egyébként mondjuk egy ipari parknál, vagy egy iparvállalat területén ott miért ne álljon egy szélkerék, és termelje meg ugyanúgy a vállalat számára szükséges áram egy részét, mint ahogy mondjuk a vállalat a gyárnak a tetején lévő napelempark is megtehet. A villamosenergia hálózatunkat újra kell építeni, vagy csak átteresztő kapacitásokat kell újra szabályozni, hogy ezt a változó kínálatot tudja kezelni? Teljesen nem kell újraépíteni. Az, ahogy talán említettem már, az egy nagy dolog, ami az elmúlt úgy nagyjából 15 évben végbe ment, hogy minden szomszédos országgal nagy teljesítményű, nagy kapacitású határmetszékekkel tehát nagy kábelekkel össze vagyunk kötve. Mindenki, mind a 7 szomszédunkkal. Úgyhogy az áram az minden pillanatban, ráadásul ez teljesen publikus, meg lehet nézni, hogy mikor, merre megy a Mavirnak, van erre honlap, sőt appunk is van, ami meg lehet nézni, hogy merre vándorol éppen az áram. Ez egy nagy erőssége a rendszernek, és mi egy erős tagja vagyunk az egységes, integrált európai villanyáramrendszernek, mert ma már erről beszélünk. Van néhány teendőnk, ahogy fejlődik, ahogy mondtam, elektrifikálódunk, ezért kell még a nagy feszültségű hálózatba is azért tenni ezt, azt építünk egy nagy kábelt majd Szegedtől Szolnokig például egy új 400 kV-os, vagy kell még néhány, hiányzik egy vezetékünk Nagyvárad és Debrecen között például egy 400 kV. A régi szocialista rendszer az 220 kV-os volt, az volt akkor a gold standard, a nagy feszültség. Ma az európai hálózatban 400 kV-os vezeték. Nekünk van mind a kettő még, ugye? De az új, az egy robusztus, erős rendszer, és néhány ilyen kiegészítés kell. Ezek nem kicsi beruházások természetesen, amikor egy ilyen 400 kV-os vezetéket oszlopokkal mindennel engedélyet. Tehát ez egy nehéz műfaj. Összesen még, ami tervünk van, hogy 4 ilyen nagyobbat csinálunk ilyen határmetszéket, meg az országban azért vannak még olyan pontok, amit így össze kell kötni, nagy feszültségű. A középfeszültségű vezeték, ami már lejjebb megyünk, 132 kV volt, 40 kV. Ott van teendőnk, de még az is rendben van. Igazából ott jelentkezik a probléma, ha úgy tetszik, ahogy mondtam, amikor elérkezünk az utcánkhoz. Van egy trafónál. Így van mondjuk egy 10 kW-os trafó az utcába. Mindenki el tudja kérni. Abban mondjuk 3 áramkör jön ki, ugye, amire fel vannak fűzve a háztartások. És hogy elkezdünk telepíteni napelemeket a háztetőnkre, vagy éppen nagy teljesítményű hőszivattyút, de elsősorban a termelési oldala az, mert ugye eddig is fogyasztók voltak, mert hát volt hűtőszekrényünk, porszívónk, ugye amikor bekapcsoljuk a nagy teljesítményű hajszárítót, akkor egy szívást, egy húzást beleteszünk az áramrendszerbe, csak hát olyan robosztus a rendszer, hogy ezt nem érzi meg, hogy most 1800 watttal éppen megrántjuk ugye az áramrendszer. De amikor nagyon nagy léptékű fogyasztók, vagy akár termelők belépnek, amik egyik pillanatra másikra megrángatják ezt át, akkor kell bizony hozzányúlni, és itt tartunk. Ugye Magyarországon van körülbelül 60 000 ilyen úgynevezett kifest trafó, tehát amit az utcáinkon látunk, és ebből 153 000 áramkör az, amin lebonyolódik a magyar áramfelvétel. De és ebből ugye tavaly őszt óta le van zárva, hogy nem lehetett új napelemes rendszer háztartási napelemes rendszer telepíteni, csak ezt a bizonyos visszvat védelemmel elláthat, hogy ne tudjon feltermelni. Pont azért, hogy védtük a hálózatot. De felülvizsgáltuk áramkörről áramkörre, ugye ez egy nagy munka volt, de most látjuk, hogy pontos, hogy most január 1-től visszaengedjük a 93%-át, tehát lehet újra telepíteni napelemet. Ezért is merjük kiírni a pályázatot, mert itt most már nem visszvat védelem, mert a normál napelem, csak vegyen még hozzá ugye egy egy energiatároló egység, de a 7%-ánál tartjuk fent egy 11 000 áramkörnél jelenleg a
a korlátozás, tehát ott továbbra is csak vízvatvédelemmel ellátott napelemet lehet feltenni. De ezt rendszeresen felül fogja vizsgálni az energiahivatal, ugye van ezzel foglalkozó, nem csak ezzel, de egy energiahivatalunk, és felül fogja vizsgálni rendszeresen annak érdekében, hogy ahol lehet, ott majd tovább oldunk fel, de ehhez beruházni kell, például a trafót kell cserélni, és az nem olcsó, vagy éppen a vezetéket kell kicserélni. De lehet olyan is, ahol természetesen annyi új napelem települ fel, ahol meg éppen majd korlát. Ez egy dinamikusan változó rendszer lesz, de ez mindenki számára ma is elérhető a Magyar Energia és Közműhivatalnak a honlapján, hogy az ő áramkörére mi vonatkozik. A rezsicsökkentési kulcsok annak idején átlagfogyasztásra voltak meghatározva, az átlagfogyasztás csökken, akkor ezek a szintek változnak? Vagy maradnak? Jelenleg maradnak, tehát jövőre is teljesen változatlanok lesznek. Vizsgáljuk ezt. Valóban az végbe ment, hogy egy 7%-kal csökkent tavalyhoz képest az áram felvétel. Tehát miközben az alapvető trend az az, hogy nő az áramfogyasztás, és Magyarországon is ez volt jellemző, leszámítva a Covid időszakát. De furcsa módon az elmúlt egy évben azt látjuk, hogy csökkent a földgázfogyasztás, azt tudtuk és reméltük is, hogy csökken, az a terv része volt, sok mindent tettünk érte, állam is, kormányzat is, kormányzati intézmények, hogy letekertük, ha visszaemlékszik, ugye a hőmérséklet. Ez most már annyira stabilizálódott a helyzet, hogy eltöröltük ezt tehát most nem kell majd 18 fokra. Maradunk a normál munkavédelmi szabályok betartása mellett, ugye ott attól függően, hogy milyen munkahelyen dolgozunk, más és más hőmérséklet van, de már nem kell úgymond az irodába fázni. Az emberek is ezt komolyan vették, tehát végbe ment egy olyan több mint 15%-os fogyasztás csökkenés gázból. Ez egy nagy dolog, hogy ezt elérte az ország. Amire nem számoltunk, őszintén, az, hogy az áramfogyasztásunk is csökken. Ez részben abból fakad, hogy tudatosabban odafigyelni. Részben nyilván az ipar. Ugye, ahogy volt ugye ellátási lánc megáll, akkor az ipar nem termel. Igen, nem termelt, ugye volt egy gazdasági, abból jövünk most kifelé, letörtük ugye az inflációt, és jövünk kifelé, a gazdaság újra növekedési pályára áll, és ennek látjuk a reálgazdaságban is már a naturáliák szintén elkezdődtek a jelek látszódni, hogy ez sikerülni fog. Mondjuk a fogyasztás még mindig nem az igazi. Van még teendőnk, természetesen, de azért ezt a megerőlegezett bizalmat, tehát én már látom az adatokból, amiket mi azért nagyon komolyan figyelünk, hogy megtörtént a trendforduló. De azért nyilván rengeteget kell tennünk azért, hogy és ez be is következzen, és a 4%-os gazdasági növekedés jövőre elérjük. De azt kell mondjam, hogy én a tekintetben magabiztos vagyok, hogy látjuk, hogy mit kell tennünk, és meg is vannak az eszközeink ehhez. No, de most idén, tehát csökkent az ipar, ez, ha úgy tetszik, természetes, hiszen láttuk, hogy volt egy gazdasági visszaesés, de a háztartások szintjén is csökkent. Na, ez meglepő volt, és néztük, és elemezgetjük még ma is őszintén szóval, hogy miből fakad ez, és egy része az a háztartások önfogyasztása, pontosan a háztetőkön lévő napelemek, amik megtermelnek, és elfogyasztják a háztartások, azt már ugye nem a hálózatból veszik ki. Úgyhogy ez ma már olyan lépték, és e tekintetben sikeres volt ez az elmúlt időszak egyértelműen, mert nagyon sokat tudott tenni a magyar lakosság azért, hogy önfogyasztóvá váljon, és a saját maga által megtermelt. Na, ezt szeretnénk folytatni. Vízi hálózat és csatornahálózat felújításával, karbantartásával, hosszú távú működőképességének megőrzésével mi az állam elképzelése? Kié legyen? Úgy van, hogy a vízi közművek azok Magyarországon vagy önkormányzati, vagy állami tulajdonban vannak, ez egy közszolgáltatás. Ugyanúgy egy alapcivilizációs érték és eszköz egyúttal, mint amit mondtam a villanyáramról. Ugye nagyon előjárunk, most már 98%-a a lakásoknak az ivóvízzel, vezetékes ivóvízzel ellátott, és 87%-a meg a szennyvizet is szervezett módon elvezetjük. Ezzel előállunk, ezzel jól állunk a európai országok között is, hát nem beszélve más világokról. Erre büszkék lehetünk. Jó minőségű ivóvizet tudunk adni az embereknek, meg a gazdaságnak, és elviszük utána a szennyvizet. Nagy részét be a háztartásoknak. De ennek a rendszernek a
felépítése, működtetése sok pénzbe kerül. Valóban látva azt, hogy hagyományosan ez nagyon kicsi önkormányzati tulajdonokba álló, összesen 1700 fizikai vízlétesítmény van, és mondjuk az elmúlt 5 évnek a nagy eredménye, hogy most már duplázódott ez alatt az 5 év alatt a szennyvíztelepek száma, most már 870 van. Tehát ivóvíz, műszakilag is 1700, és ez elkezdődött mert ez egy nagyon sokszínű világ lett. Ma ott tartunk, hogy 49-szeres díj eltérések vannak. Attól függ, hogy valaki hol lakik, vagy valaki hol indít egy vállalkozást, nagyon eltérőek a díjak. Ezekkel azt tette korábban a kormány, hogy befagyasztottuk ezeket a díjakat. Ez így igaz, ez azt szolgálta, hogy mindenki számára egészséges ivóvizet elérhető áron tudjunk biztosítani. Csak a karbantartás maradt el. Befagyasztott díjból igaz, nem lehet. Ez azt jelenti, hogy bizony elmaradt a fejlesztés. Most ott tartunk, hogy ma már csak 38 szolgáltató van, tehát itt volt egy jelentős koncentráció, és ennek is nagyjából az év végére a fele az állami tulajdonba kerül, és a másik fele marad önkormányzatiba. Tehát kialakul egy ilyen kettős világ. És egyre gyakoribb az, hogy vizet ad át az egyik a másiknak. De milyen áron? Na, hát ez eddig egy teljesen szabályozott áron történt, ami nyilván illeszkedett magukhoz az eddigi árakhoz, ami mondom nagyon sokszínű volt, nagyon heterogén volt, és be volt fagyasztva. De ez egy civilizációs alapérték, és ez elfogadhatatlan, hogy valaki azt mondja, az egyik víziközmű a másiknak nem ad át vizet, holott neki van hozzáférése a vízhez. Ez az ország nem túl nagy, köszönhetően Trianonnal, és nálunk ez egy alapfelfogás, hogy mindenki számára biztosítanunk kell. Elfogadhatatlan, hogy valamelyik önkormányzat, itt most konkrétan Budapestre gondolok, ugye megakadályozza, és az a fenyegesse, hogy ő majd nem ad vizet a környezetben. Ha megfizetik az árát. No, ezért meglépjük január 1-től azt, hogy a lakossági díjakhoz nem nyúlunk, a rezsivédelem az nem mondom, hogy örök, de a rezsivédelem velünk él. E tekintetben nem emelünk a lakosságnak, de a nem lakosság, vagy magyarul a közületeknek, ahogy szoktuk régen mondani, tehát a vállalatoknak, közintézetek, stb. Ezeknek egy egységes díjrendszer lesz Magyarországon, ami áll egy alapdíjból, az egyszer csak attól függ, hogy mekkora csövönvételez, attól függően lesz egy alapdíj, és van egy fogyasztás arányos díj. Ez a 2 díjelemből álló, de az országban egységes díj. Ez azt hivatott szolgálni, hogy ez a szektor, még így is az az igazság, hogy pont a lakossági rezsivédelem fenntartása miatt azért az államnak még bele kell tennie pénzt, mint ahogy eddig is beletettünk. Idén azért 150 milliárd forintot teszünk bele, állami adóforintokat, hogy a rendszer azért működőképes maradjon. De ezzel a díj rendezése és egységesítése elérjük azt, hogy kevesebbet kell azért már belerakni az államnak, és elindulhat egy vízrekonstrukciós program, mert az lenne a törekvésünk, hogy a vízhálózatot újítsuk föl. Jelenleg ott tartunk, hogy átlagosan 22-23% a vízveszteségünk, tehát amit bepumpálunk, tiszta vizet, elfolyik, valahol elvész. Ebből a legszélsőségesebb 2 víziközmű szolgáltatónál több mint 50% a vízveszteség, tehát tudjuk, hogy hol van teendőnk. Ehhez forrás kell természetesen felhalmozni. Ugye az egyik eleme ennek a bevezetett vált, amit tulajdonképpen kikényszerítettek ezzel belőlünk, de meglépjük, az az, hogy egységesítjük a nem lakosság számára a vízdíjat, és 2, egy olyan redistribúciós alapot teremtünk meg, hogy aki rosszabbul jár víziközmű, az attól, aki jobban járna, és többlet profitja keletkezne, hiszen itt nem az a cél, hogy itt extra profitokat keletkeztessünk, ott átcsoportosítjuk annak érdekében, hogy mindenütt meg tudjuk tenni a szükséges víziközmű rekonstrukciót. Tehát akkor mindenkinek, termelőnek marad pénze arra, hogy a saját hálózatát tudja fejleszteni extra profitba
terhére, vagy a profitja terhére. Annak egy részét ugye átcsoportosítjuk oda, ahol veszteséges lenne, de hogy minden víziközmű, és azon dolgozunk, és reméljük, hogy az állam költségvetési lehetővé teszi, hogy ezt majd még kiegészítsük pénzzel, hogy gyorsabban menjen a víziközmű hálózat rekonstrukciós programja. Köszönöm a tájékoztatást. Az elmúlt egy órában Lantos Csaba energiaügyi miniszter volt az Inforádió arénájának vendége. A műsor elkészítésében Király István Dániel felelős szerkesztő és Módos Márton főszerkesztő vett részt. A beszélgetést a rádióban most felvételről hallották. Ha érdekesnek találták, kérem iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok.